Nem lesz szükség egyetemekre a jövőben. Az egyetem megszűnik, mondják sokan, tudósok, kutatók a felsőoktatás jövőjét vizsgálva. Köztük Kevin Manning, felsőoktatás kutató, aki szerint a tradíció az egyetlen oka annak, hogy a felsőoktatás ma úgy működik, ahogy. Sőt, hogy egyáltalán működik. Ő egyenesen odáig megy, hogy azt állítja, hogy egy mobiltelefon teljes mértékben alkalmas arra, hogy átvegye az egyetem szerepét. Mi áll ennek hátterében? Egyrésztről a tudás borzasztó gyorsan elavul, illetve exponenciálisan nő az új szakmai tartalom mennyisége. Ebben az évben több új információ keletkezett, mint az elmúlt 5000 évben összesen. A tudás demokratizálódik. A Google segítségével bárki, lényegében bármihez hozzáférhet az interneten. És a munkaerőpiac is átstrukturálódik. A robotizáció olyan iramban fejlődik, hogy a Gartner előrejelzése szerint 2018-ban 3 millió embernek lesz robot a főnöke. Azok, akik most kezdik az iskolát, azoknak 65%-a olyan munkakörben fog dolgozni, ami ma még nem létezik. Biohackerek lesznek, vagy űrsétavezetők. Hogyan tudná erre felkészíteni az egyetem a hallgatókat? És van a technológiai fejlődésnek egy másik nagyon közvetlen hatása az egyetemekre, ez az e-learning. A MOOC és más távoktatási technológiákat ma már milliók használják, és hamarosan mindenre kiterjedő szolgáltatásokat nyújtanak. Az interakció szerepét is átveszik a számítógépek. Chatbotokkal kommunikálunk, online lehet vizsgázni, az oktatók, professzorok szerepét átveszik a számítógépek. Nem lesz ránk szükség. Ez nem biztos, hogy jó hír nekünk, akik a felsőoktatásban dolgozunk. A Metropolitan Egyetem vezérigazgató helyetteseként azt gondolom, hogy a legfontosabb, hogy értsük, hogy mit tehet ma az egyetem a hallgatókért. És különösen aktuális ez a kérdés egy alkalmazott tudományegyetem esetén, ahol közvetlen a kapcsolat a munkaerőpiaccal. Tradicionálisan hogyan töltötte be az egyetem a szerepét? Az egyetem volt a tudás forrása, egy szentély, amit áhítat övezett. Garanciát jelentett arra, hogy magas szinten kiműveljük magunkat. Ha ma az az egyetemnek a feladata, hogy megtanítsa, amire majd a jövő állásaiban szükség lesz, akkor ezt a feladatot biztosan nem tudja ellátni. De nem is ez a cél. Nem úgy kell felkészülni a jövőre, hogy most megtanuljuk, megismerjük a jövőt, és megtanuljuk majd, amire akkor szükség lesz. Nyilván gondolkodni kell, megtanítani, hogy a változásra tudjon felkészülni. De hogyan? Min kell változtatnia az egyetemnek ahhoz, hogy a jövőben is be tudja tölteni a szerepét? Hogy erre a kérdésre válaszoljunk, készítettem egy modellt. Számomra az egyetemi oktatásnak 3 pillére van. A szaktudás átadása, a készségfejlesztés és a közösség, a szocializáció terepe. Tekintsük át e 3 pillér mentén, hogy min módosítson, változtasson az egyetem ahhoz, hogy a jövőben is be tudja tölteni a szerepét. Az első a szakmai tartalom átadása. Bármennyire is jó barátunk a Google, az alapvető ismereteket el kell sajátítani. Minél több információ van a fejünkben, annál kreatívabban tudunk gondolkodni, annál több dolog között tudunk összefüggést megállapítani, és ügyesebben érvelünk egy vitában. Itt az a fő kérdés, hogy hogyan határozzuk meg, hogy mi az a szakmai tartalom, amit meg kell tanulni. Ma az egyetemek lerögzítik ezt a tartalmat. A tematikában megfogalmazzák, hogy ezt kell megtanulni. Nos, ezt a megközelítést el kellene felejteni. Nem szabad azt a látszatot kelteni, hogyha ezt megtanultad, akkor megtanultad mondjuk a fizikát. Olyan, hogy a fizika nincsen. Csak ma több mint 1000 publikációt jelentettek meg fizikából, és döntöttek meg korábbi elméleteket. A fizika is, vagy bármelyik tudományterület egy folyamatosan növekvő tartomány.
Ezt a tartományt kell megmutatni. Felvillantani a tágasságát, megmutatni a mélységét, és hagyni, hogy kalandozzanak benne a hallgatók, és elmerüljenek abban a pici részterületben, ami igazán érdekli őket. És rugalmasságot kell biztosítani. Hadd beszélgessenek arról, hogy a most felfedezett gravitációs hullámoknak mi a jelentősége. De persze Newtont is meg kell tanulni. És ez óriási felelősséget ró az oktatókra, és a hallgatókra is, de csak így van értelme. És az egyetemeknek fel kell vállalni azt is, hogy a diploma átadásával nem ér véget a tanulás. A munkájuk során is a hallgatók egy folyamatosan bővülő infohalmazzal találkoznak, amiben meg kell tanulniuk szelektálni, szintetizálni, és azt, hogy folyamatosan fejlődni kell. Ezt képviselni kell az egyetemeknek. A második pillér a készségfejlesztés. Ennek különösen nagy a jelentősége. Ezen a szlájdon látható, hogy melyek azok a legfontosabb készségek, amelyek a sikeres munkavégzéshez szükségesek 2020-ban a World Economic Forum riportja alapján. Érdekes megnézni, hogy az 5 évvel korábbra meghatározott készségekhez képest jelentős a mozgás, de az alapvető trend változatlan. Azokra a készségekre van egyre inkább szükség, amelyek a nehezen automatizálható feladatok megoldásakor szükségesek. A McKinsey 2016-os kutatása szerint a legnehezebben automatizálható feladatok az emberek menedzselése, az oktatás, a kreatív és kritikus gondolkodást igénylő feladatok. Minél több a váratlan helyzet és az emberi interakció egy feladatban, annál nehezebben lehet automatizálni. És csak ezekben van esélyünk a számítógépekkel szemben. Készségek fejlesztésére kell az egyetemeknek koncentrálnia. A harmadik pillér a közösség. Itt az egyetem biztosít egy szakmai, tudományos közeget a hallgatók számára, ahol látnak mintákat arra, hogy hogyan kell kommunikálni, interakcióba lépni egy ilyen közegben. Ez a felnőtté váláshoz járul hozzá. De van a közösségnek egy másik fontos szerepe, hogy maga a tanulási folyamat is csak akkor zajlik igazán hatékonyan, hogyha az élmény, érzéseket vált ki. Közösségben másképp működik az ember, megváltozik a szívműködése, bizonyos hormonok szintje megemelkedik, amikor személyesen valamennyi érzékszervünk bevonásával élünk meg élményeket. Bizonyára ti is tudjátok, hogy a TEDx Metu színpadán ma elhangzó előadásokat felvételről is megnézhetnétek. De valamiért mégis személyesen eljöttetek megnézni. Az oktatásban is tudjuk, hogy az online kurzusok lényegesen nagyobb lemorzsolódással működnek. A MOOC kurzusok több mint 90%-át nem fejezik be. A közös szakmai munka is mozgósít, inspirál, szárnyakat ad. Az egyetemnek az a feladata, hogy biztosítson olyan közösségi tereket, ahol tudnak egymásra hatni oktatók és hallgatók. Mindezek alapján mi az egyetemi szolgáltatásoknak a legfontosabb eleme? A kávézó, ahol elmerülhetnek lebilincselő beszélgetésekben oktatók és hallgatók. Persze ez lehet egy söröző is, vagy éppen egy tanterem. Az egyetem szó ebből a latin kifejezésből származik. Universitas magistrorum et scholarium. Tanárok és tanítványok közössége. Ebben van az egyetem eszenciája. És ez változatlan. Összegzésként tehát azt mondom, hogy a technológiai fejlődés nem szünteti meg az egyetemek létezését fizikai formájukban. De oda kell figyelnünk arra, hogy nem szabad lerögzíteni a megtanulandó szakmai tartalmat. Tartományt kell mutatni és rugalmasságot adni. 2, a nehezen automatizálható feladatok elvégzéséhez szükséges készségek fejlesztésére kell koncentrálnia az egyetemeknek. 3, biztosítani kell vonzó közösségi tereket. Biztos vagyok benne, hogy mindig lesznek olyanok, akik szeretnének járni egyetemre, hogy részesei legyenek egy olyan közösségnek, ahol közösen fedeznek fel és alkotnak új tudást. Ezért érdemes egyetemre járni.